Próbálok nem rezegni. Szembeszél van nagyon. Az áttól. Viktornak sűrűbb bentről lép. Bár most elnyújtott a lépés szépen. Nézem a háttér hol létet. És látjuk nézni, hogy ezt nem veszettek ők is a meccsükön. Tehát az innen szépen fog látni. Mindjárt lassan véget ér a hátszél. Igen. És akkor az elfáradt lábközépre lép már. Viktor szépen láb első felire maga alá teszi a lépést. Jó. Mindjárt betesz a szembeszél. Trippinek már fel is ment a feje. Be van a válla. Nagyon küzdenie kell ezekkel. 400-akkal. Ez már 100%. Na itt szembeszél, de nagyon erőből kell futni. És nem is gyorsan. Tartani. Na, utolsó darab, 6. a Trippinek, Viktornak 4. kis pihenővel, de pont elég azért neki így, hogy visszajött. Rápihennek, nagyon rövid ám ez a pihenő. 100 méter oda, 100 vissza, hiába sétálsz vele egy kicsit, az nagyon nehéz. Készülnek rá. Utolsó darab. Nagyon akarnék ő, mert itt már nem működik semmi. Pulzus az égbe. Lábad az annyira készen van, mint ott se lenne. Tüdő az meg sípol. Itt már. Utolsó darab, bátran nekiindulnak. Hát közben a mozgáson is már nem olyan eleven. Egyszerűen nem bír. Itt még jó mozog a Trippi is, nagyon szépen veszi. Nincs még a feje hátra dobva, szép a lépés is. Lehet, hogy a hátszéle is jól fogja húzni. Szépen mozog a keze. Na most kezdte egy kicsit a fejét hátra dobva, biztos, hogy bírt vele. Nagyon jó! Nál vannak. Mindjárt jön a szembeszél. Jó a lépés, most jobban néz ki, mint az elő. Úgy látszik valamilyen kis mentális blokkon túltolta magát, hogy most már annyira fáradt, tudja, hogy az utolsó. Az előbb nagyon küzdött. Told meg, ez a vége! Itt már mindent föl lehet, Olin! Föl lehet tenni egy lépés, megállok, itt hagykussanak át rajta. Látszik, mennyire fújja szél kamerát, hogy színűsek. Tolját! Gyönyörű. Hát így, ahogy ki is kell nézni a 6.